Takarítani jó. Persze most felhördülhet a közvetlen környezetem, hogy Sándor, mikor láttalak téged takarítani, olyan sokszor nem. Takarítani ettől függetlenül jó. A hétvégén pont ezt csináltam. És általában akkor csinálom, amikor nem csak az a célja, hogy rendet és tisztaságot találjak utána otthon, és ezt saját kezűleg akarom csinálni, hanem akkor, amikor valamilyen modellt építek, és összekötöm ezt az egészet. Tulajdonképpen én szeretek rendet rakni és takarítani, de nem szeretnék ezzel foglalkozni az életemben, teljesen más dolgokkal foglalkozom, és ezért kisebb részekben szoktam ezt csinálni, tehát szeretem mondjuk azt, hogy csak fölporszívozok, vagy söpröm a terasz, vagy az erkét, vagy rendet rakok az íróasztalon, vagy a dolgozószobában, vagy a szerszámok között, vagy a videokamerák, rendség meg egyéb között. Tehát ezeket az apró részeket szeretem, amikor itt rendezgetem, és akár le is tisztítom ezeket a dolgokat. Azért teszem, mert az életnek egy szükséges velejárója azt, hogy időnként rendet rakjunk és takarítsunk. Természetes az, hogy fölgyűlik körülöttünk mindenféle, és ezek előbb-utóbb megtörik azt a rendszert, amit felépítesz. Persze az nagy kérdés, hogy felépítettél-e valamilyen rendszert, de akár építettél, akár nem, ki fog alakulni körülötted. A kérdés persze az, hogy ez egy kaotikus rendszer, és abban is marad, vagy van egy rendszer, ami egy káoszon keresztül átvált egy másik rendszerré. És abban az új rendszerben egy másik életet tudsz élni. Na ezért akarítottam hétvégén, mert amikor hosszabb projektekre készülök, és most van több is, ami 2-3 éves, illetve van egy a Mesterkurzus 2019, ami februárban indul, akkor rendezem a körülöttem lévő világot, kezdem az íróasztalomnál, és aztán haladok tovább, és így előkerülnek olyan dolgok is, amiket már nem csináltam meg egy évet, nem furtam föl egy polcot egy éve, amire fölraknék valamit, ami szintén a sarokban van, egy dobozban, és akkor így valami a helyére kerül, és ezek azok a hétvégék, ezek azok az alkalmak, amikor bennem is valami a helyére kerül. Miközben csinálom, új és új gondolatok jönnek, kipucolódnak a régiek, és megjönnek az újak, egy másik perspektívából tudok rájuk nézni, és így tudom beépíteni a hétköznapokba. Nagyon érdekes, ugye valaki szeret takarítani, valaki nem. Én nem szeretem a takarítást, mint egy mindennapos tevékenységet. Egyébként szeretem csinálni, nem takarítok jól, meg nem kérek ilyen felkérést senkihez, nem tudok elmenni, vagy rosszul jár, hanem egyszerűen, mint modellt, mint egyfajta saját magam kezelését használom, tehát jól esik látni azt, hogy valahonnan eltűnt a felesleg, és megjelent egy funkcionális, egy tiszta dolog, és ezt használhatom. Így jártam ugye vasárnap délután, a munkám során kaptam egy ilyen eredményt, hogy jó érzés volt leülni, és megnézni mondjuk egy videófilmet, mert ezt tettem. Tehát időnként rendet kell tennünk az életünkben, időnként rendszereznünk kell, újra rendszereznünk kell az életet, és ennek ez a lényege, hogy újra rendszerezzük, hogy új életünk alakulhasson ki. Nem baj, ha szereted a mostanit, akkor is újat kell csinálni, rakjál hozzá plusz valamit, és tartsd karban a mostanit, hogyha annyira szereted, és haladjál tovább. Ha elégedett vagy, akkor is tovább kell haladnod, erről azért sok videóban beszéltem, tehát nézd meg a videótáron, hogy ezzel kapcsolatban mik vannak. Plusz erről a témáról bővebben hallhatsz a Premium Vlogban, a videótáron, és a videótáron van egyéb más is, ott vannak a start konzultációs videók, rengeteget készítettünk, és folyamatosan publikáljuk ezeket. Ezek fiatal embereknek a kérdéseire adott válasz. Nagyon szeretem azt, hogy nem magam teszem csak föl a kérdéseket és válaszolom meg, hanem valakiből jönnek ezek a kérdések, és azzal azonosulva találunk egy olyan választ, ami neki hasznos. Éppen ezért egy-egy kérdést akár több embernél is megválaszolunk, mert egészen más úton jutunk el
egy magyarázathoz, vagy egy megoldáshoz. Nagyon jó tanulni egyébként más eseteiből, ezért is ajánlom ezeket a sorozatokat, amelyek csak a videótárban láthatóak, mert egy másik ember másik perspektívát mutat be, és nem sért minket annyira, mint hogyha saját magunkról tesszük fel a kérdéseket. Tehát fölteszem magamra azt a kérdést, hogy miért nem haladok az életben, miért nincs ez, miért nem szeretnek, miért nem kapom meg azt, amiért megdolgoztam, akkor ebben mindig ott van ebben a kérdésben egy ilyen sértettség. Viszont ha megnézem, hogy valaki más, tőlem idegen felteszi ezt a kérdést, akkor átrendezi a gondolatomat, mert az nem sért. Annak az embernek mondta az az ember, hogy mit kell csinálni, és azon látszik, hogy nem csinálja. Na, amikor ez vége van, ennek vége van ennek a válaszadásnak, akkor el kell gondolkozzunk, hogy ebből mi az, amit azért magunkra is vehetünk, és más ingje is jó lehet ránk. Szóval videótárban rengetegféle tartalmat találtok, és még bővítjük ezeket. Sok-sok-sok tervünk van. Ott is takarítottunk, mindenhol takarítunk, és rendszerezünk, létrehozunk egy új életet saját magunk számára, amelyben boldogan élhetünk. Tehát az, ami zavar minket a környezetünkben, azt el kell távolítani tőlünk, hagyd menjen, akár a kukába, akár el kell ajándékozni, ha nem akarod a kukába dobni. Ha el tudod adni, akkor add el, és hozd a másikat, és sokkal optimálisabb lesz az életed, hogyha csak az van a rendszerben, ami odavaló. Ilyen ez a testünkkel is, a szervezetünkkel is, pontosan ugyanez a helyzet. Ami nem odavaló méreganyag, az el kell tűnjön. Időnként ezt is meg kell csinálni, hogy a szervezetünket is kitisztítjuk. És ezekre rengeteg módszer és lehetőség van. Szóval praktikus dolog, otthon takarítani, rendet rakni. Egyrészt élvezni fogod az eredményét, rögtön, közvetlenül, tehát olyat csinálsz, amit, és úgy tanulsz, hogy rögtön van egy nagyon hasznos eredményed, mert tisztaság és rend lesz. Másrészt a gondolatodat, az érzelemvilágodat, és akár a testet is ki tudod takarítani egyfajta modell által, felkészülhetsz egy új jövőre, helyet adhatsz azoknak a dolgoknak, amiket fogsz használni, és így lesz egy új környezetben egy új ember, ezeszer te, egy boldog új ember.